Ez a magyar kormány álláspontja. És ezt én nagyon helyesnek tartom, és ha elolvassa az alaptörvényt, feketén-fehéren benne van, hogy mindenkinek kötelessége, képességei szerint saját magáról gondoskodnia, és nem az van benne, hogy joga van szociális segélyre vagy alapjövedelemre. Munkanélkül nem lesz alapjövedelem, munkanélkül nem lesz szociális segély, amíg mi a választópolgároktól megkapjuk a bizalmat. Az pedig régi duma, az pedig nagyon régi duma, hogy itt jön a kommunizmus, és a kommunizmusban nem kell dolgozni. Emlékszem, gyerekkoromban megkérdeztem, hogy mi a kommunizmus, azt mondták, a kommunizmus az olyan lesz, épp még nem köszöntött be, hogy az ember bemegy a boltba, fizetni se kell, leveszi azt az öltönyt, vagy azt a ruhát, amire neki szüksége van, és minden szép lesz. Munkanélkül, teljesítmény nélkül dolgozni se kell, minden meg lesz. Ugyanerről szól az alapjövedelem gondolata is. El akarják hitetni az emberekkel azt, hogy munkanélkül lehet boldogulni. A leghatározottabban elutasítom. Én személy szerint is, és örülök, hogy egy olyan közösségnek vagyok a tagja, aki hasonlóképpen gondolkodik erről. Vagy egyfajta szociális érzékenységről, de a következő kérdésem. Hogy munkanélkül adjunk valakinek pénzt, vegyünk el valakitől, hogy odaadjuk annak, aki semmit nem csinál. Ezt akarja mondani, hogy legyen olyan ember Európában vagy Magyarországon, aki azért dolgozik, hogy a másik ember munkanélkül pénzt kapjon. Miből lesz a pénz? Legyenek olyan emberek ebben az országban, aki azért dolgozzon, és azért fizessen adót, hogy a másik hozzá hasonló képességű, hozzá hasonló embernek ne kelljen dolgoznia. Ezt akarják mondani? Nem velem vitázik, miniszter úr. De tett egy megjegyzést, Ildikó, a szociális érzékenység vonatkozásában, ezért mertem betűzni a mondandómat, hogy azt nem gondolhatják komolyan, azt nem képzelheti valaki ebben a világban, hogy legyenek emberek, akiknek dolgozni kell azért, hogy másoknak ne kelljen dolgozni, és munkanélkül megéljenek. Nem gondolhatja valaki komolyan, hogy ez lenne egy igazságos, egy szociálisan igazságos érzékeny társadalom. Aki rászoruló, aki nem képes magáról gondoskodni, vagy azért, mert elveszítette a munkahelyét, vagy azért, mert beteg, vagy azért, mert gyerek és gondozásra, felügyeletre, segítségre szorul, a többségnek kötelessége neki segítenie. Az a kérdés, hogy ezért a segítségért mondhatunk-e valamit, ami elvárható. Van-e elvárhatóság? Én azt gondolom, hogy az az ember, aki segítségre szorul ebben az országban, de egyébként munkaképes, egyébként van olyan képessége, hogy segítsen a közösségnek, azt igenis kötelezni kell arra, hogy dolgozzon, és kötelezni kell arra, hogy a többségtől kapott segítségért cserébe a közösség javára valamit végezzen. Ha ezt az elvet feladjuk, akkor nézze meg, hogy milyenek voltak a bűnözési adatok Magyarországon 2010 előtt, és milyenek a közmunka bevezetése óta. Vajon miért csökkent 47%-kal az elkövetett bűncselekmények aránya? Azért, mert az embereket munkára köteleztük, a segélyért cserébe, és láthatóan képesek is elvégezni ezt a munkát, hiszen beteg embernek nem kellett dolgoznia mennie, kisgyereknek nem kellett dolgoznia mennie, világos a vonal arra vonatkozóan, hogy ki az, akinek segítünk, és ki az, akinek úgy segítünk, hogy tőle cserébe szintén segítséget várunk. Ennyi az egész történet. De összességében az alapjövedelemről kérdez, az elképzelhetetlen dolog, hogy legyenek a világban olyan emberek, akik azért dolgoznak reggeltől estig, hogy másoknak munkanélkül jövedelmet teremtsenek elő. Ez elképzelhetetlen.